Mindenki! Itt Kaktuszkion, és ma, mint láthatjátok, egy ilyen vasárnapi kis lazulós videó lesz. Egy személlyel. Akivel? Pontosan itt van velünk Super Nyuszi. És mint láthatjátok, egy ilyen kis lazulós, biliárdos videó lesz. Én azt javaslom, menjünk. Akkor. Ki kezd? Tényleg te indítottad. Majd ez? Haha. Én vagyok a pilot. Hát. Ez jó volt. Ez sokat ért. Wow! És gyerünk! Ja, ez bement? Jó, hát ez mi volt? Ja, gyerünk! Oh. A Super Nyuszi nagyon jó formában van. Most viszont én nem vagyok jó formámban. Pedig nem ilyen szoktam lenni. Ez sokat ért. Ja. Oh! Öcsém! Meg akkor annak. Arigato. Oh! Most nem tudod a sajátodat megütni elsőnek, vagy de? Ja, de így. Viszont én azt úgy beküldöm. De most meg tudod. Csak a... De ezt nem hiszem el. Kézből jövök? Na várjunk, itt találom, hogy melyik legyen. Például itt ez. Ezt nem hiszem el. Majd az enyém. Hát ez... majdnem. Viszont az neked bemegy. Arra gondolok. Hát de. Jó, csém! Ez pont jó helyzet, de azt nem fogod meg. Hallod, én akkor kilép. Hálájátok meg Super Nyuszinak, hogy nem lépett ki. Oh! De szerintem megnyerted. De megint már volt, nem a kék ment oda, hanem ott. Öcsém, ezt nem hiszem el. Ilyen rossz formában lenni. Most az én megfog. Úgyis nem fogsz nyerni, mert én a feketénél sosem érem meg. És beütöm majdnem a tiádat. De félj, még én semmit nem tudok most beütni. Hát tényleg, hát jól látszom. Jó! Az mekkora bug volt, láttad? Na, látjátok, hogy ezt vissza fogom tekerni és lassítani. Az ja, az hittem az enyémet akartad és mellé ütöttél. Jó van.
Szép volt. Ó! Na itt. Ó, jaj. Lassan előre megyek. Bajban vagyok. Ajaj. Te mekkora bánkok vannak itt? És ma hol állt meg? De azon... Mindegy, nem szólok rá. Jó. Annyira rossz benne, hogy vágos. Ja, annyira rossz ebben a játékban. Oh, de... Ez is a vágójától van. Mondom, hogy Ez vicces. Most ezt úgy bevágom, hogy ketté reped a luka. Nem reped ketté. Az jó volt. Ó, milyen helyzetet csináltam én neked. Áj! Pú, megnyerted. Ó! Menjél már be, te gyökér! én ezzel mit csinálok? Ó! Köszi. Szívesen. Úgyse fog. Kézből jövök. Nem hiszem. Ó, jó. Jóféle. Az befogom. Jó van. Ugyanabba fogod neki, és akkor megyen. Nem lehet ugyanabba. Ebbe. Nem tudom. Hát ez nagyon jó volt. Mekkora báj! Hát és én mit csináljak vele? Na de is te. És te mit csinálsz? Kézből jövök, Mű. majd nem kocca. Ez így. Hoppá, véletlenül megnyitottam a helyi menüt. Mit csinálok én? Így hülye vagyok. Jó, csém. Jó van, Jó van. Na, itt csináljál valamit. Figyelj, én most vesztettem, mert befogom. Mit csinál? Hihetetlen tényleg. És ezt megpróbálom bevágni. Hát, nem sikerült. Hát csak egy percünk van. Ó, mi? Szívesen. Mit csinál te? De öcsém, nem fog sikerülni. Akkor lesz part 2. Ó, azt is- Én jövök kézből, de nincs rá. Igen, igen. Igen. Na srácok, tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Addig is pedig sziasztok! Szia!